itt vagyunk, kedves nézőink, megérkeztünk Nagyszebenbe, ahol a rengeteg érték közül kiválasztottuk a számunkra a legkedvesebbet. De hogy melyik is pontosan az, azt megtudhatják, hogyha velünk tartanak a következő percekben. Bátran elmondhatjuk, hogy Nagyszeben az egyik legszebb középkori város Romániában. Rengeteg látnivalót tartogat, ám ezek közül talán a legkiemelkedőbb a város központjában elhelyezkedő híd, amely Románia egyik legrégebbi öntött vashídjának számít. 1859-ben építették egy fahíd helyére, és már a kezdetektől fogva a Hazugok hídjának nevezik. Különleges múltjának történetére voltunk kíváncsiak. Ez a híd, amelyet már több száz éve Hazugok hídjának neveznek, Szebennek egyik érdekes látványossága. Eredete az 1560-as évek nyúlik vissza, amikor egy evangélikus lelkész a templomban kárhoztatta azokat a 100 férfiakat, akik nem mentek templomba, hanem ahelyett ennek a hídnak a színhelyén pletykáltak. Eredetileg fahíd volt itt 1859-ig, amikor Friderikus Hütte építész megrendelte Hessen német városból az öntött vas hídat, különben meg kell mondanunk azt, hogy Dél-Kelet-Európának a legrégibb ilyen jellegű hídja, tehát nagyon-nagyon értékes műemlék. A hídnak az egyik oldalán a 100 címert látható, a másik oldalán az építésznek a neve. A híd történetéhez, elnevezéséhez rengeteg legenda fűződik. Ezek közül fogunk most önöknek párat elmesélni. Nagyon sok monda fűződik a hídhoz. Ezen az egykori fahídon kötöttek hamis szerződéseket kereskedők, de olyasmiről is hallottunk, hogy a kadétek, tehát a tisztiskolások, mielőtt távoztak volna Nagyszebenből, itt vallottak szerelmet kedveseiknek. Persze a leányok úgy gondolták, hogy az a szerelmi vallomás nem hiteles, hanem hazug. Olyasmiről is hallottam, hogy a híd olykor különleges hangot ad, hogyha a rajta lévő emberek hazudnak. Vagy a másik az, hogy azok a lányok, akik bizonyítani akarták hűségüket és ártatlanságukat, ezen a hídon mondták el a fiúknak. Persze nem mindig volt hiteles az, amit elmondtak, valószínű ez is összefügg a híd nevével, amely Szeben városának egyik büszkesége. Köszönjük, hogy velünk tartottak Nagyszebenben is. Következő alkalommal se felejtsenek el követni bennünket, persze csak akkor, hogyha felkészültek egy izgalmas kalandra, amelynek során újabb kincsekre fogunk majd vadászni. A viszontlátásra!